És bárki bármit csinál, az minden a te hibád. A holnapod nem látod, mindenki után, mert kínszenvedés minden perc jön nap-nap után, ahol nincsenek ízek, nincsenek képek, nincsenek színek, nincsenek fények, lehajtott fejjel indulsz el, és mélyt a harcba, mert háború az élet, és elhullik a gyáva, mert valami kezdődik, ember, és valami véget ér, és csak Isten dönted arról, hidd el, mikor mennyit ér. Ha 100-szor kérded őt, és 100-szor nem felel, ő látja még, hogy jó vagy rossz, vagy kapsz, mit érdemelsz. Az életrendjén változtatni ne próbálj, nem tudsz, mert az egyik pofon te adod, de a másik előfutsz. Jutalmat ne várj, nem lesz, csak megbékélsz a sorsal, és beletörődsz abba, ez megint nem jó oldal. Ami fáj, az a múlt, ami hiába nézel fel az égre, odafent nem halljad én. hiába minden úgyis vége. Ami fáj, az a múlt, ami Hiába nézel fel az égre, odafent nem halljad én. úgyis vége. Mert én alig múltam 22 és elővett az élet. Hát kisírt szemmel néztem végig, mikor mire képes. Akinek köszönhetek minden, aki a karjaiban tartott, aki törődött a képtiával, az most feladta a harcot. És minden úgy ment tovább, mintha nem történne semmi. Én éreztem, hogy most először férfinak kell lenni, mert azt gondoltam, becsaptak, és hazugság volt minden. Mert holtam feküdt mellettem, kit példaképnek hittem. Mert tudom, az az életrendje, temeted a véred, de miért pont most, és miért pont így, és folyton csak ezt kérde. Mert nem múlik el nap, hogy én ne gondoljak arra, hogy mosolyogva tolna le, csak úgy, ahogyan szokta. Mert eltelt 3 év, és nekem összejött az élet. Mert embereknek 10 000-ei nézik, ahogy élek, és tudom nagyon jól, hogy ő is figyeli az utam, és ha rám néz, akkor azt gondolja, büszke vagyok, fiam. Ami fáj, az a múlt, ami Hiába nézel fel az égre, odafent nem halljad én. hiába minden úgyis vége. Ami fáj, az a múlt, ami Hiába nézel fel az égre, odafent nem halljad én. úgyis vége. Én más gyerekfejjel értetlenül néztem, míg más remegett a rossztól. Én az ördögtől sem féltem, pedig senkitől sem láttam. Valahogy mindig odaálltam, ahol egy árva szava többet ér, mint ha más mondana 100-at. Én mitől féljek? Nekem az Isten hamar megmutatta, hogyha ő elfordul tőlem, akkor dühösen néz vissza. Meg hogy olyan keresztet ad, ami majd maga alá temet. Mert mit kínlódjon értem, ha a rossz meg velem nevet. És ha visszakérdezhetnék, én egyből meg is tenném, akit csak úgy elvettél, hogy csak úgy visszavenném. Egy szabad sem lehetne, aki így előre fizet. Az enyém a helyett, uram, most már átgazódik 10. Mert te osztasz úgy minden, hogy az ember nem is tudja, hogy mit kap majd a bánatáros, mit kap majd a jóra. Ezért várom a választ velem, vajon minek tetted, ami a jós kellett volna tőlem, túl korán elvetted. Ami fáj, az a múlt,